Sziasztok! Lássuk, hogy a mai napra milyen tanács érkezik. Milyen tanács érkezik a mai napra? Milyen tanács? Kijött a botok 10-es, a kelyhek apródja és a naplapja. Nos, ezek a lapok azt mondják, hogy eléggé sok tüzes, szenvedélyes dolgod van az életben. Gyakran előfordulhat az is, hogy egyszerre több vasat tartasz a tűzben, és ezzel megnehezíted a saját életedet is. De hiányzik belőle az a picike kis érzelem, amit ehhez hozzá kellene tenni. Talán hiányzik belőle az a tudás, ami ahhoz segítene hozzá, hogy ezt a magatartásodat, hogy egyszerre több vasat tartasz a tűzben, ezen változtassál. Vagy miért van az, hogy így viszonyulsz az élethez? Mi okozza ezt benned? Miért félsz attól, hogy egy ember az kevés a számodra? Miért van az, hogy egy ember figyelme nem elegendő a számodra? Honnan ered? Mi kellene ahhoz, hogy úgy érezd, hogy te nagyon szerethető vagy, hogy rád süt a nap, és bármi történik, ettől te egy jó ember vagy és szerethető. Ezek ilyen apró kérdések, de olyan kérdések, amivel az emberek nem szívesen szembesülnek, és ezért inkább elfordulnak, és nem akarnak ezzel szembesülni. De a mai tanács pont erre vonatkozik, hogy vizsgáljuk meg magunkban azt, hogy miért csináljuk ezt. Miért nem merünk elhinni azt, hogy a napot mi is megérdemeljük. Úgy, ahogyan süt. Mert mi olyan jók vagyunk, úgy vagyunk jók, ahogy vagyunk. Nézzük meg azt, hogy milyen plusz információt kapunk a botok 10-esére. Kijött a gyermek és a korbács. Kelyhek apródjára a hírnök és a felhő. És a naplapjára a csillag és a halak. Hát ezek a kiegészítő információk ezt a gondolatmenetemet viszik tovább, amit elkezdtem, vagy amit elsőre láttam. Méghozzá azt, hogy ezek a kérdések, hogy miért gondolod azt, amit gondolsz, miért cipelsz akkora terheket, amekkorákat, azért, mert fájdalmat, és ezért fájdalmat érzel, de miért érzel fájdalmat? Honnan erednek ezek a dolgok? És erre jött ki, hogy a gyermek és a korbács, tehát a gyermekkori fájdalmak okozzák ezeket a ma is bennünk lévő berögződéseket, hogy amiket ott szereztünk. Például nem azt mondom, hogy vertek bennünket, hanem gyermekkorban kaptunk egy visszautasítást. És ez a visszautasítás például lehetséges az, hogy lekvárt szerettél volna a palacsintádba, vagy nutellát szerettél volna a palacsintádba, de csak lekvárt kaptál,
és ezt te úgy élted meg, hogy téged visszautasítottak. És lehet ezen most akár mosolyogni is, hogy micsoda bugyuta dolog ez, de próbáljátok elképzelni magatokat egy 3-4 éves kisgyermek fejével, akinek ez már például, ahogy mi is vagyunk. Lehet, hogy reggel valaki beszól nekünk, azt még nem vesszük fel. Délbe már ott tartunk, hogy vissza is szólunk. Ha délután még kétszer ilyen előfordul, a harmadik, negyediknél már tutira robbanunk, mert hogy képzelik, és egy gyermeknél is hasonlóan működhet. Tehát például lehet, hogy az előbb említett példa szerint, ugye nem a nutellás palacsintát kapta meg, az aznap már a többedik elutasítás volt a szülője részéről. Például nem akkor jött vissza a boltból, ahogy mondta, nem ment érte a megőrzőbe, ahova például otthagyta valakinél, vagy a babysitterhez nem akkor érkezett vissza, ahogy megbeszélték. Tehát egy sor ilyen dolog lehet, amit a gyermeki ész azt így interpretált magának, hogy ő nem elég jó ahhoz, hogy ő megkapja a maga nutellás palacsintáját, maradva ennél a példánál, és ezt így rögzítette magában. És tehát például ilyen típusú terhekről beszélek, amiket hozunk magunkban, és ennek a példát már rég elfelejtettük, hogy annak idején egy nutellás palacsintából indult ki ez az egész dolgunk, de lehetséges, hogy az a neheztelésünk, az egy ilyen bagatel dologból ered, és a mai napig is ezzel küzdünk, hogy nem tudunk ezen túllépni. Pedig, ugye itt a Kejhek apródjánál ott kijött a hírnök és a hold, pedig ha képesek lennénk ezt felderíteni, a hold ugye a titkokat rejti, képesek lennénk felderíteni ezt a múltbeli gyermekkori sérelmet, amitől mondjuk ezt a terhet cipeljük, akkor ez egy olyan új információt jelentene a mai felnőtt agyunk számára, amire azt mondaná a felnőtt agyunk, hogy ez hülyeség. Hát ilyen miatt nem fogok valakiről rosszat gondolni, azért, mert nem ad nekem nutellás palacsintát, és körülbelül így lehet felülírni egy gyermekkorban szerzett sérülést, hogy kiderítjük, hogy mi történt, felnőtt agyunk átgondolja, és azt mondja, hogy ez hülyeség. Hát hiszen én felnőtt vagyok. Én már nem vagyok az a kisgyerek. Ha nem adnak nutellás palacsintát, akkor elmegyek és csinálok magamnak. És kész. És ugye itt tovább megyünk a naplapjához, oda kijött a csillag és a halak napja. Ugye a csillaglapja az azt jelenti, hogy egy nagyon stabil, erős gyógyulás, és a halak napjával pedig a bőséget. Tehát azt jelenti, hogy ha képesek vagyunk ezt így kideríteni, hogy mi okozza, vagy mi történt ott gyerekkorunkban, ami most ezt a kényszerünket végül is kiváltja, akkor az a felfedezés, amit teszünk, az hosszú távra állít bennünket azon a téren egy nagyon jó, nagyon új, de nagyon jó, bőséges, szeretetteljes új nézőpontba, új látásmódba, és ez nagyon jót hoz nekünk. Tehát a naplapjára kijön a csillag és a halak lapja, mint megerősítés, ez egy összességében egy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon jó állapotot mutat. Úgyhogy a mai üzenet akkor tulajdonképpen összefoglalva az, hogy ha rá akarunk találni arra, hogy miért cipelünk terheket,
vagy miért csinálunk olyan dolgokat, amik már nekünk se tetszenek, és nem értjük magunkat, akkor menjünk vissza a gyerekkorunkba, próbáljuk kideríteni, hogy honnan ered ez a gondolat, ami ehhez kapcsolódik. Ismerjük fel, felnőtt fejjel gondoljuk végig, rántsuk le róla a leplet, és onnantól kezdve ez már nem fog bennünket bosszantani, nem fog bennünket bántani, és ennek eredményeképpen általában elég gyakran megindul az a változás, amire tulajdonképpen vágyunk, amit szeretnénk. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, meghallgattál, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és megírod azt, hogy ez téged valójában hogyan érint, hogy rá tudsz-e jönni te magad életében egy ilyen dologra, vagy ha nem, akkor esetleg segítséget szeretnél, ha gondolod, akkor megírod, tudok segíteni, vagy tudok ajánlani, ha én nem tudok segíteni, akkor tudok ajánlani olyat, aki ebben támogat, hogy megtaláld azt a gyerekkori élményt, ami miatt most problémáid adódhatnak. Köszönöm szépen, mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!